Sziasztok! Srácok, Mizu! Na most mit csinálsz? Csak beállítottam. Na, csőtes jó. Sziasztok! Na, kezdjed. Na szóval akkor kérdések. Na. Cica vagy kutya? Kutya. Hát jó van, ez szerintem gyorsan le fog menni. Jó, akkor mi a kedvenc chipsed? Hát nincs kedvenc chipsem, én mindegyiket szeretem. Biztos, hogy van kedvenced. Hát Mindig van kedvenc. Hát pedig most nincs. Mindig van kedvenc. Hát én azt teszek, amit te szeretsz. De most nem tőlem kérdeznek, hanem tőlem. Jó van, akkor na, van az a szlovákiai chips, az jó. Igen, az tényleg. Na. Mi a kedvenc üdítőd? Coca-Cola. Cseresznye vagy mergy? Cseresznye. Cseresznye. Gazdagság vagy örök szerelem? Szerintem örök szerelem. Hát igen. Szegény vagyok, nincsen kincsen, drága tököm, minden kincsen. Ki fogja mondani, Hát erre a papírra csak ennyi van felírva. Na. Én meg hát nem nagyon tudok kérdezni tőled, mert hát tesóm vagy, mindent tudok rólad. Hát nem mindent azért, mondjuk az előbbiről nem is beszélve. Jó, nagyjából mindent tudok rólad, de akkor most kérdezzünk úgy, mintha nem ismernél. Jó van. Mintha csak a barátok lennék. Jó van. Mi a kedvenc filmed? Kedvenc filmem? Hát a visszajövő. Mind a három, vagy csak egyik? Igen, mind a három. Na szóval. Az jó. Jó retrofilm. Kedvenc együttes zene. Nightwish. Meg mindig ott vagy leragadva? Igen. Gyere vissza, hova mész? Üljél már vissza. Na. Jó. Mi legyen? Milyen érzés volt, mikor lekúrhottál a lépcsőkön? Ne, könyörgök csak ezt. Hát Akkor áttanyázott, hogy ez hihetetlen. először szar volt, meg bevettem a kezemet, utána alapot és nehezen bírtam magam fölkaparni. Annyira siet, hogy orra esik a lépcsőn. Hihetetlen. Ja, jó van, no. Már annyira hiányzik a Facebook, ugye? Nem hiányzik, ne haragudjál most nem. Amúgy én most a WoW-ra várok, de mindegy. A WoW mindjárt kész van, már csak az utolsó fájlokat át kell másolni, ami már épp rajta van, és már mehetünk is. Jó tudni. Bizony. Jó van. Energiaitalokkal hogy vagy? Melyik a kedvenced? Hát, a Monster Energy. Zöldbe. Zöld? Szerintem a kék. Nekem a zöld az jó. Te tudod? Hát te meg mindenféleket összeiszol, úgyhogy mindegy. Te mindent iszok, ami jön. Most majdnem mondtam valamit. Mondjál, te vlogod, azt mondasz, amit akarsz. Jó. Egyik barátnőmről szeretnék véleményt mondani. Meghallgatlak. Kiről van szó? Tudod, akivel múltkor skype-oltunk? Sok mindenkivel szoktál skype-olni. Nem, most nem ő az. Tudod, az a csaj, aki a vékony hangú beszélt, az a Prodival skype-oltunk. Mi is a neve? Igen, Steffinek hívják. Aha. Most már igen, tudod? Tudom, és mit akarsz róla mondani? Nagyon jó fej, aranyos, és lehet vele sokat hülyéskedni. Majd örülök, hogy megismerted őt. A Szefista csoportból, így mondom. Zsíri. Na. Még valami? Tudod mozgatni a füled? Nem. Én igen. Aztán. Ez jó volt! Na. Most én kérdezzek tőled? Hát most nem én tőlem kérdezünk, hanem tőled, én csak közreműködök. Jó van. Köszönöm úgy is segítséget. Sandy Feaddante. Jó van. Egyéb kívánság? Hát nem is tudom. Van még valami? Ezt én kérdezem, van-e még valami? Hát nem